Tata városának és városképének műemléki karakterét alapvetően meghatározzák a 18. század építkezései, hiszen ekkor született újjá a város, illetve az akkori két mezőváros, Tata és Tóváros. Az Eszterházy birtok felépülésének, berendezkedésének ütemében a 18. században különösen fontos az a néhány évtized, amikor Fellner Jakab tevékenykedett a városban. Az ő személye meghatározó. Megszületik egy olyan városkép, amely tulajdonképpen a 20. századig végtelenül jellemző Tatára, amit a kosáréves kapuk és nyílások, a kőnek az alkalmazása jellemez, hiszen ebben az időben már megnyitják a márványbányát, ahonnan a lábazati burkolókövek, a lépcsők, a nyíláskeretek, a könyöklő párkányok kikerülnek. Nagyon jellemző Tatán a kőnek a felhasználása. Egy késő barokk karakter mentén kell elképzelnünk ezeket az építkezéseket egy visszafogott barokk stílusban. Igazából ez a majd 40 év lehetőséget ad arra, hogy a rokokó ízlésből egészen a klasszicizáló késő barokkig érkezzünk meg. Fellner Jakab munkássága ennek a klasszicizáló késő barokknak a jegyében teljesedik ki, amelyet a visszafogott formaadás, leegyszerűsített formaadás jellemez, és az az ornamens, ahonnan a stílus a nevét kapta, ez a bizonyos füzérdísz, ami a nyíláskereteken és a fejezeteken, tagozatokon megfigyelhető. 1722. július 25-én született moraországi Mikolúvba, vagy német nevén Mikulsborgba. Édesapjáról is tudjuk, hogy ő is hasonló mesterséget űzött, kőművesmester volt, és gyakorlatilag Fellner és édesapja mellett feltehetően nevelkedve a szakma kisebb fortéjait ellesve tudott érvényesülni, és egy vándorút, feltehetően egy vándorút eredményei következtében jut el aztán Magyarországra 1745-ben. Tevékenykedik ő sokfelé, különféle kamarai birtokokon, mint például a Ráckevei vagy a Bélyai uradalomban is megtaláljuk, működik, alapvetően kőműves legényként tevékenykedik, és így jut aztán el Tatára is gyakorlatilag egy építkezés kapcsán feltehetően. 1727-ben Eszterházy József gróf, Eszterházy család kiemelkedő tagja megvásárolja a tatai uradalmat már a gesztesi birtoktest mellé. Amikor erre a vásárlásra sor kerül, akkor Eszterházy Józsefnek tervei között szerepel, hogy bizonyos mértékben birtokközponttá fejlessze Tatát, hogy ezt a területet ki tudja szolgáltatni. Különféle gazdasági ágazatokat kell ehhez neki megteremtenie. Így kerül például sor már a következő évben egy posztófabrikának a megalapítására, aminek igaz, hogy a kiépítése lassan halad előre, de már a kezdő lépéseket megteszik. Ugyanígy ebben az időszakban merül fel annak a kérdése is aztán, hogy a termő földterületeket növelni tudják. Ugye ebben az időben még nem az intenzív gazdálkodás volt, ami meghatározó volt, hanem az extenzív, tehát azzal tudtak kedvező eredményeket elérni, hogy a szántóknak a területének a számát, mennyiségét tudják növelni. Fellner Jakab, amikor megérkezett ide Magyarországra 1745-ben, akkor az ő szempontjából, az ő pályafutása szempontjából olyan szerencsés állapot uralkodott még itt a tatai Eszterházy uradalomnak a
területén, hogy gyakorlatilag az uradalomnak egészen a gazdasági alapjait kellett megteremteni ahhoz, hogy ez a későbbiekben is jól működhessen. Fellner egészen a kezdetektől jelen volt, ennél fogva a legfontosabb, az alapokat jelentő épületeket gyakorlatilag ő teremti meg itt Tatán, illetve a tatai-gesztesi uradalom területén is. A legkorábbi épület, amely Fellner Jakabhoz köthető, a kapucinus templom és rendház. A szerzetes rendet Eszterházy József országbíró hívta Tatára 1743-ban. Május 5-én tették le templomuk alapkövét, és 1746. augusztus 1-én megáldották az elkészült templomot, és sor került az első ünnepélyes szentmisére. Építésével a komáromi Kuttner Jakab építőmestert bízták meg. Fellner Jakab pallérként vezette a templom építését. Itt elsősorban az uralkodói mintakövetését kell látnunk, hiszen egy igen magas rangú és az udvar környezetében élő arisztokrata családról van szó. Tehát a kapucinusok esetében is a bécsi mintát követik. Fellner Jakab megjelenik ugyan, de a tevékenysége nem tisztázható, hiszen igazából egy másik építőmester az, aki a terveket elkészíti. Fellner Jakab nagyon jó viszonyba került Balogh Ferenccel, az itteni eszterházi birtok teljhatalmú jószágkormányzójával. Ilyenek látása nélkül kétség kívül az idevaló építőmesternek kapacitása és tudományáról ítéletet tenni, és ezt, amit belőle kinézni, nem lehet. Én őtet ismértem, és ezért bátran minden koron dicsértem. Ez a támogatás Balogh irányából gyakorlatilag több célú volt, hiszen egyrészt ugye említése került az, hogy Tatán nem volt állandó jelleggel építőmester, Balogh Ferencnek pedig az itteni építkezéseknek a végzéséhez elengedhetetlen volt az, hogy egy állandó jelleggel, megbízható módon jelenlévő szakembert tudjon magáénak. Ezért is nyilvánvalóan valamilyen szinten tapasztalta már Fellnernek a precizitását, a kreativitását, a jó szervező képességét, emiatt is dönthetett amellett, hogy őt jelöli gyakorlatilag arra a pozícióra, hogy neveltjeként a tatai uradalom, illetve a tata-gesztesi eszterházi uradalom állandó építészeként, kőműves mestereként alkalmazza. Ezt úgy sikerült elérni gyakorlatilag, hogy 1748-ban Balogh közbenjárására Komárom szabadkirályi városban, ahol működött építő és kőfaragó C, Tatán ugye ez a szervezet ez nem volt jelen, ő előttük Fellner letette a mestervizsgát, és gyakorlatilag a C-es rendszer szabályait követve, ezekhez alkalmazva Fellner Jakab kőműves mesterré vált. Ezt nagyon jól nyomon tudjuk követni egyébként a fennmaradt különféle uradalmi levelezésekből, számadásokból is, hiszen 1748-ig még Fellnert, amikor alkalmazzák, kifizetik, akkor rendszerint kőműves pallérként említik, tehát olyan szakemberként, aki az építési munkálatokat csak összefogja vagy vezeti, viszont mint ahogy leteszi ezt a C-vizsgát Komáromba, onnantól fogva pedig ő már rendszerint kőműves mesterként, egy olyan önálló szakemberként jelenik meg a rendszerben, akire aztán a későbbiekben sokat hagyatkoznak, sokat tudnak támaszkodni. Fellner első kihívásai még nem tartoztak a mostani jelentős épületek közé, inkább a helyi gazdaság megteremtésére szorítkoztak ezek. Istállók, malmok, különböző szeszfőzők és téglaházak. Ezek létrehozásában, jó karbantartásában nélkülözhetetlen szerep jutott Fellner Jakabnak. Bár esztétikailag nem jelentősek, ám annál fontosabb épületek ezek. A téglaházak azért voltak szükségesek, hiszen itt történt az építőanyag előállítása. A fűrészmalom pedig elengedhetetlen volt ahhoz, hogy a tetőszerkezet épületfáit elő tudják állítani. Ebben az időben épült ki a Jenő, vagy akkori nevén Pékmalomtól elinduló malomcsatorna is, melynek partján álló liszttörlő malmokban az élelemhez szükséges liszttörlése, a kallómalmokban a ruha és egyéb szövetanyagok megmunkálása történt.
Ezek a gazdasági épületek többnyire teljesen újonnan épültek fel, de a ciframalom például a régi malomház átalakításával újult meg. Majd szépen lassan egyre nagyobb feladatokat kapott Fellner Jakab. Az Eszterházyak a középkori romok elbontásával egy új barokk kastélyt szerettek volna építeni, de anyagi okok miatt csak egy szerényebb kastély épült fel, és így megmaradt a vár. 1755-ben a várterületet körülvevő vizesárkon átvezető régi faszerkezetű hidat lebontották, bejáratát befalazták. Fellner tervei alapján a romos várkastély tengelyében megnyitott új kapunyíláshoz 4 kosáríves híd épült. Így elkészült a kőhidas bejáró, a vár főbejárata. A várbejárat mellett található a szintén Fellner által épített udvarbíróház. A mai Kálvária domb eredetileg a Márványhegy, majd a Szent Iván-hegy nevet viselte. A 166 méteres Kálvária domb Tata legmagasabb pontja. A középkorban a Szent Ivánról elnevezett 3 hajós templom állt itt, ami a török korban jelentősen károsodott. A gótikus stílusú romos templom maradványait 1754-ben lebontották, és Fellner Jakabot bízták meg, hogy építse újjá szentélyt. A szentély csonka falait kiegészítette, nyeregtetővel átfette, és homlokzattal látta el délnyugat felé. Tetejére kecses huszártornyot helyezett. Mindannyian ismerjük a Bájos kis Kálvária kápolnát, aminek van egy csodálatos történet, egy középkori templomnak az emlékét őrzi, úgyhogy a szentélynek a tiszteletre méltó régi köveit megőrzik, és Fellner Jakabot még az 1750-es években, tehát még a kezdeti években Fellner Jakabot kérik föl arra, hogy egy csinos kis rokokó homlokzattal zárja be és alakítsa kápolnává azt az épületet. Fellner 3,5 évszázad időtávolságát fűzte egybe. A középkor és a barokk 2 különböző érzésvilág hangulatos ötvözete, amelyben a rokokó játékos könnyedsége harmonikusan jut kifejezésre. Az egykori pallérra szépen lassan már építőmesterként számítanak a tatagesztesi uradalomban. Fellner Jakab munkásságának nagy áttörését a mai Szent Kereszt plébánia templom jelentette. A nagy templomot meghatározó copf stílus, a füzérdísz és a feston mind Fellner kezenyomát őrzik. 1751-ben teszik le a templom alapkövét. Nagyon fontos kulcs szerepe van ennek az építkezésnek, hiszen itt a tatai gróf a birtokán szeretne a maga reprezentációjának megfelelő nagy templomot fölmutatni, és a tervezésre Anton Pilgrimot kéri föl. Nem először, Pilgrim már többször állt a család szolgálatában, a Majki Kamalduli épületegyüttes és Pilgrim tervei alapján készül vagy indul meg, és itt is Anton Pilgrimtól kérnek tervet 1751-ben, és aztán az építkezés úgy lassan-lassan halad, közben Anton Pilgrim meghal, és
És közben Fellner Jakab viszont kicsit megizmosodik, felnő a feladatokhoz. Érdekes ez a dolog is, hogy honnan nő fel, hiszen elindul pallérként, gyakorlatilag mesteremberként, és az építési gyakorlatból, amire bőven van lehetősége, hiszen egy borzasztó prosperáló időszakról van szó. Az építési gyakorlatból a neki külön rendelt francia mintakönyvekből, illetve azokból a tervgyűjteményekből, amik a megbízók rendelkezésére állnak, innen származik az ő tanultsága. Tehát minden esetre közben Fellner igazolva a tudását, a hozzáértését megkapja a feladatot a nagy templom tervezésével kapcsolatban is, és ott látjuk a templomnak a homlokzatán, a belső terében azokat a füzérdíszeket például, amiket nyilvánvalóan nem tervezhetett Anton Pilgrim 1751-ben, mert hogy ez egy késő barokk, egy klasszicizáló késő barokk, egy igazán az 1770-es, 80-as évekhez köthető alkotás, a belső térnek a kiviteli tervei nyilvánvalóan Fellner Jakabhoz kötődnek. Fellner Jakab időközben a piarista rend tatai társházát és iskoláját tervezte. Még Eszterházy Miklós határozta el, hogy Tatára hívja a piarista rendet, és rájuk bízza egy új tanintézet vezetését, de 1764-es halála megakadályozta ebben. Utódja Eszterházy Ferenc volt az, aki 1765-ben Tatára hívta a kegyes tanítórendet, így az alapító okirat hitelesítése után megkezdődhetett a rendház építése. A piarista rend a korábban itt letelepített, majd aztán Majkon megtelepedő kamalduli néma barátok gazdasági épületeit kapta meg. A különálló iskolaépületet Fellner Jakab egy csűr alapjaira építette fel, a rendház új épületét pedig a régi gazdasági épületek felhasználásával valósította meg. A piarista rend tatai épületei 1765 és 1778 között készültek, ám a rendháza végleges formáját csak mintegy 150 évvel később, a két világháború között nyerte el. Az intézményben egészen az 1950-es évek államosításáig tanítottak a piaristák. Eszterházy Miklós az 1760-as évek elején szentpétervári követ az, aki megkapja a tatagesztesi uradalmat. Az ő fejében fogalmazódik meg az a gondolat, hogy Tatán egy állandó rezidenciát kellene kiépíteni, hiszen testvéreinek ez rendelkezésére áll. Eszterházy Károly Eszterházy kastélyt, pápai birtokot örökli meg, Eszterházy Ferenc pedig a cseklészi, illetve semtei birtokot. Miklós is ennek a hiányát érzi, hogy itt Tatán valami állandó jellegűt kellene létrehozni, és így születik meg az a döntés, hogy gyakorlatilag a vár területén egy olyan palotát, egy olyan vidéki kastélyt építsenek meg, ami méltó módon tudja a grófi igényeket is reprezentálni. A tervezési folyamatok azok megindulnak, ismételten felmerül annak a kérdése, lehetősége, hogy Bécsből hívnak olyan építőmestert, olyan építőművészt, aki az udvari körökben mozgolódik, hogy ő készítse el ezeket a terveket, de Balogh Ferenc ismételten, hogy Fellner tehetségét kamatoztathassa, illetve előtérbe helyezhesse, felkéri magát Fellnert is, hogy készítsen felmérési terveket, majd pedig látványterveket ennek a kastélynak a felépítésére, elkészítésére. Fellner Jakab 1763-ban mutatta be terveit a kastélyépítést szorgalmazó gróf Eszterházy Miklósnak. Az építőmester gyakorlatilag ezzel a tervvel lett ismert. A Rákóczi szabadságharc idején romossá vált egykori királyi várhelyén álmodták meg az Eszterházy kastélyt, bár ennek elkészülte nem valósult meg a gróf korai halála miatt, de Fellnert a terv híressé tette. Gróf Eszterházy Miklós testvére, Eszterházy Károly püspök, a pápai birtok családi, valamint az egri püspökség építkezésein is foglalkoztatta. A tatai kastély ötletét nem vetették el, és végül az 1760-as évek második felében a vár szomszédságában épült, amelynek munkálatai az 1770-es években fejeződtek be. Más terv, de ugyanaz a tervező.
Az épületet Eszterházy Ferenc emeltette, aki szintén diplomataként tevékenykedett. A gróf az építkezés befejezése után rövidesen vendégül láthatta az uralkodót, aki nem egyszerűen csak látogatóba érkezett ide. 1809-ben ugyanis első Napóleon francia császár Vagramnál győzelmet aratott, így első Ferenc császár és király udvarával együtt menekülni kényszerült. Az uralkodó a tatai kastélyban töltötte a békekötés előtti időszakot, és 1809. október 14-én itt írta alá az úgynevezett schönbrunni békét. Az Angol Park hatalmas fáinak takarásában bújik meg az egykori Eszterházy uradalmi pezsgőgyár épülete. Eredeti formája a 18. században készült el Fellner Jakab keze nyomán. Itt létesült elsőnek a Tóvárosi Nagypince, majd erre épült fel a Pálinkaház, melyet később sörházként használtak, és az elmúlt évszázadokban több átalakítást is megélt. Már az eszterháziak is sok helyen hozzátoldottak az épülethez. Két 30 méter hosszú oldalszárnyához kapcsolódik mindkét oldalon egy 10x10 méteres négyszögtorony, továbbá még két 30 méter hosszú rész. Ebből a keleti szárny a II. Világháború alatt megsemmisült. A sörgyártás megszűnése után az 1880-as években Eszterházy Pince néven rendkívül népszerű vendéglátóhelyként működött. A pezsgőgyártást pedig csak 1905-ben kezdte meg Eszterházy Ferenc gróf a falai között. Fellner Jakab munkássága máig tetten érhető az egykori tata-gesztesi uradalomban, amely egyet jelent a város létrejöttével. Tata műemlékeit megfigyelve ma már könnyedén felismerhetőek azok a motívumok, amelyek az építőmesterhez köthetőek. Fellnerrel kapcsolatos tudásunk a 20. század elejétől kezdve épülget, amikor egyáltalán fölbukkan a neve a kutatók előtt az iratokból, és attól kezdve épülget ez az építészi életmű. Egy biztos, hogy Fellner Jakab annak a korszaknak a kulcsfigurája, az egyik legfontosabb figurája, amikor a mi városunk fölépül, nem csak a mi városunk, hanem egyáltalán a török utáni nagy újjáépítésnek a lendületében Magyarország. Egy óriási nagy igény volt az építő tevékenységre, építőmestereknek. Fellner nagyon jó pillanatban érkezett ide Magyarországra, és ki tudta teljesíteni itt az életművét. Ő egy országos jelentőségű, egy nagyon-nagyon fontos alkotója, művészegyénisége, mesterembere ennek a kornak. Kezdetben pallér, majd baumeister, építőmester, és 1773-as évektől pedig joggal használja az architektus, az építész kifejezést. Büszkék lehetünk rá. Fellner Jakab két legjelentősebb tatai alkotása az Eszterházy kastély és a Szentkereszt plébánia templom. A nagy templom hosszan elhúzódó építkezése 1778-ban jutott el odáig, hogy megtarthatták az első misét. A kortársak feljegyzései szerint az építőmester ezen az első ünnepi szentmisén örömkönnyeivel küzdött. Fellnerről kialakított képünket, ahogy megjelenik előttünk Fellner Jakab alakja,
alapvetően befolyásolja az a csodálatos szobor, ami 1940 óta ott áll a nagy templom előtt. Nagyon fontos pillanat ez az 1938-40 körüli esztendő, amikor Magyari Zoltán átformálja az akkori községnek az arculatát azzal a céllal, hogy város szervezzen belőle, vagy város szerveződjön itt. Az ő bíztatására zajlanak kutatások, ezeknek a kutatásoknak a következtében tudunk most már sokkal többet Fellner Jakabról. Előlép egy olyan személyiség a múltból, akit Magyari méltónak érez arra, fölismeri benne a városnak az egyik géniuszát, méltónak érez arra, hogy szobrot kapjon, és akkor Ungvári Lajos elképzel egy olyan építőmestert, aki olyan nagyon szilárdan tekint a jövőbe, kezében a tervnek a tekercse, és látja, hogy ő itt várost fog formálni. Tehát attól kezdve valahogy így képzeljük el Fellner Jakabot, egyébként a hihetetlen tevékeny életén végignézve valahogy így is kellett őt elképzelni. Tehát nyilván tudjuk róla, hogy beteg volt, tudjuk róla, hogy nem is élt túlságosan sokáig, de ahhoz a rengeteg utazáshoz és a rengeteg munkához egy komoly fizikai erő kellett. Egyébként semmit nem tudunk az ő külsejéről, megjelenéséről, alkatáról. Sajnos. Fellner Jakab 1780. december 12-én hunyt el. Sírja a Szentkereszt plébánia templom kriptájában található. Jelentős szerepe volt Tata mellett Veszprém, pápa és Egerváros képének kialakításában. Fellner Jakab a klasszicizáló későbarokk építészet legkiválóbb hazai mestere. Magyarországon tatai építőmester hozzáfogható nincsen. És Bécsben vagyon-e? Kérdés.